Ma a gyerekvonatokról lesz szó, mégpedig a Hollandiába induló gyerekvonatokról. Az előadásom címe a Holland gyermekmentő akciók Magyarországon 1920 és 30, illetve 47 és 49 között. Én Pusztai Gábor vagyok, a Debrecen Egyetemen dolgozom, a Néderlandisztika tanszéken. Először is az előzményekről néhány szót. Magyarország az első világháború után egy katasztrofális helyzetben van. Nem csak elveszíti Magyarország az első világháborút, hanem maga az az államalakulat, amihez Magyarország tartozott, az osztrák-magyar monarchia, az is szétesik. Ezt követően rohamos gyorsasággal jönnek olyan események, amelyek nagyon negatívan befolyásolják a magyarországi helyzetet. Az őszintforrás forradalom, a tanácsköztársaság, román megszállás, a tanácsköztársaság farvizékony, a vörös terror, fehér terror, és végül, amikor 19 végén Horthy bevonul Budapestre, és a románok kivonulnak, akkor szembesül a lakosság gyakorlatilag az a pusztítással, amelyet ezek az évek okoztak. Magyarország ekkor az első világháború végével nincs vége gyakorlatilag a háborús helyzetnek, hanem az erőszak hullám még 2 évig folytatódik. Ezeknek az eseményeknek köszönhetően. Ez alapvetően a nagyvárosokra, különösen Budapestre volt nagyon negatív hatással. Itt volt legnagyobb a nyomor, a szegénység és az éhezés. Tábori Kornél, futóriporter, a budapesti főpolgármester megbízásából ekkor járja a várost, főleg a külterületeket, a szegény negyedeket, és fotóriportokat csinál arról, hogy milyen mértékű a szenvedés és a nyomorúság. Erről egyébként egy halálítélt ország borzalmairól, Razzia a budapesti nyomortanyákon címmel könyvet, illetve albumot is jelentetett meg. Ennek többek között az is volt a célja ennek a könyvnek, illetve ennek a riportsorozatnak, hogy ne csak a magyar, hanem a nemzetközi közvéleményt is tájékoztassák arról, hogy Magyarországon mi a helyzet, hogy milyen nyomorúságos körülmények vannak az első világháború után, illetve az azt követő események következtében Magyarországon és főleg inkább Budapesten. Most egy kicsit megállunk és visszatekintünk Hollandiára, hogy Hollandia, mi is volt Hollandia, mi volt a szerepe az első világháborúban. Leginkább semmi. Hollandia semleges állam volt az első világháborúban, azon a kevés államok közé tartozott Európában, amely nem vett részt semmilyen hadi eseményben, és meg tudta őrizni semlegességét. Persze természetesen az első világháború Hollandiára is nagyon negatív hatással volt. Onnantól kezdve, hogy Belgiumból, miután a németek megszállták Belgiumot, kb. 1 millió menekült érkezett Hollandiába néhány év alatt. 1 millió menekült. Akik a háború végéig nagyrészt ott is maradtak. Aztán amikor vége volt a háborúnak, akkor hazamentek. Ami negatív hatással volt Hollandiára, továbbá az a gazdasági visszaesés volt. Tehát ugye a Hollandia egy kereskedő állam, nekik a nemzetközi kereskedelemből volt a legnagyobb jövedelmük, és éppen ez volt az, ami teljesen gyakorlatilag visszaszorult, vagy ha nem is szűnt meg, de nagyon, nagyon lekorlátozódott az első világháború hadi eseményei miatt. A hollandok ugye főleg távolsági, illetve vízi kereskedelmet, tengeri kereskedelmet folytattak, de pont abban a helyzetben, ahol ők voltak, Németország és Anglia között beszorítva, nagyon kevés esélyük volt arra, hogy ezt zavartalanul folytassák tovább. A németek a tengeralattjáróikkal mindent megtámadtak, ami a Lamas csatornában úszott, és az angolok is egyébként folyamatosan koboztak el a holland hajókat. Ennek következtében
Hollandiában egy idő után élelmiszer hiány lépett fel, jegyrendszert vezettek be, illetve voltak éhséglázadások is Amsterdamban. Mert egyszerűen nem volt elég élelem, ezeknek a lázadásoknak halálos áldozatok is voltak, mert a holland kormány karhatalommal verte le ezeket a lázadásokat. A hollandok azonban mindezek ellenére abban a luxus pozícióban voltak, hogy a területükön nem volt semmilyen hadiesemény. Nem volt bombázás, nem volt rombolás, nem volt megszállás, és ezért gyakorlatilag az infrastruktúrájuk teljesen épp maradt a háború végéig. És mint semleges állam úgy gondolták a hollandok, hogy nekik morális kötelességük az, hogy a hadban álló feleknek az országait, illetve azoknak az ártatlan polgárait, különösen gyerekeket segélyezzék, illetve segítsék. És már az első világháború alatt, tehát még a harci események még nem zárultak le, már az első világháború alatt voltak úgynevezett gyerekvonatok, amelyek Németországból érkeztek Hollandiába, és több száz, több ezer német gyereket fogadtak be a holland nevelőszülők, akik ott gyakorlatilag feltáplálták, kicsit felhisztalták, ez volt az egyik lényege a tartózkodásnak, valamint az, hogy nem egy háborús, hanem egy nyugodt körülmények között töltessenek el néhány hónapot ezek a gyerekek. Emellett nem csak német, hanem később osztrák és francia gyerekeket is fogadtak. Hozzá kell tenni, hogy ezek mind magánkezdeményezések voltak. Tehát ez nem a holland államnak a gesztusa valamelyik ország felé. Hollandia nagyon vigyázott arra, hogy a semlegességét megőrizze, és állami szinten semmelyik hadviselő fél felé nem akar gesztust tenni. Az ilyen jellegű kezdeményezések, mint ahogy később látni fogjuk a magyarországi, illetve a magyar gyerekek felé is, ezek magánkezdeményezések voltak. A holland állam maximum engedélyt adott bizonyos szervezeteknek, hogy ilyen jellegű tevékenységet folytassanak. Emellett az első világháború folyamán a hollandok még más módon is ki tudták nyilvánítani a szimpátiójukat egyik vagy másik hadviselő fél felé, és ez pedig a távoli kórházak létrehozása volt. A holland társadalomban az első világháború alatt nagyon töredezett volt a szimpátia. Ami azt jelenti, hogy nem egyik vagy a másik hadviselő fél iránt éreztek szimpátiát, hanem a holland társadalom bizonyos része szimpátiát érzett a franciák iránt, mások a németek iránt, voltak akik az angolok iránt. De azt hozzá kell tenni, hogy az angolok iránti szimpátia egyre meglehetősen korlátozott volt ebben az időszakban holland részről, hiszen a hollandok nem felejtették el az angoloknak a búrháborúkat. Dél-Afrikában több búrháború is volt, angol-brit búrháború, és a hollandok a búrokat mindig tulajdonképpen elszármazott hollandoknak tekintették, mint ahogy azok is voltak. És azt is meg kell mondani, hogy a britek meglehetősen kegyetlenek voltak ezekben a búrháborúban. Ismert tény, hogy a britek voltak azok, akik először a koncentrációs táborokat használták a búrháborúban. Tehát a hollandok szimpátióktól függően segítették ezt vagy azt az országot, és ennek a segítségnek az egyik formája az volt, hogy távoli kórházakat telepítettek ezekbe az országokba. Magyarországon is érkezett egy ilyen holland távoli kórház 1916-ban, hónapon, itt Budapesten, és néhány hónapig működött, ennyi volt a vállalásuk, és ezután a távoli kórház holland személyzete visszament Hollandiába. Miért érdekes ez? Azért, mert a képen látható két hölgy
főállapotú kórházak személyzetéhez tartozott, de a ROA ne érezze meg senkit, ők nem egyszerű ápolónők voltak, hanem az akkori holland miniszterelnök Abraham Kuypernek a lányai. És ők ugye személyesen tapasztalták meg, hogy milyen Magyarországon egy ilyen hadikórházban dolgozni, illetve megtapasztalták azt is, hogy milyen nagy a nyomorúság ebben az időben Magyarországon. Egy olyan országban, amely Hollandiában ekkor nincs fenn a térképen igazán. A hollandok nem sokat tudnak Magyarországról, hiszen ekkor osztrák-magyar monarchia van, és számukra az osztrák-magyar monarchia az Bécs központtal működik, és Magyarországon különálló állam az ő fejükben nem létezik. Ezen változtat az, hogy Henriette Kuyper, az egyik Kuyper lány, aki Magyarországon volt, ír egy könyvet, miután hazaérkezett Magyarországról, Hongarien Orlogsrecht címmel, és Magyarország háború idején, és ez a háború végén jelenik meg, és tulajdonképpen ekkor kapnak a hollandok első kézből információt arról, hogy mi a helyzet Magyarországon, mi volt a helyzet Magyarországon háború alatt. És mivel az ő társadalmi státusza, ugye a miniszterelnök lány, és azt is el kell mondani, hogy Abraham Kuyper nem csak simán miniszterelnök volt, hanem ő a holland szigorú református egyház vezetője volt. Teológiai tanár az Amsterdami Egyetemen. Az Amsterdami Egyetem megalapítója egyébként. Tehát, hogyha ő írt valamilyen könyvet, akkor a holland társadalom, legalábbis egy bizonyos része nagyon is figyelt rá. És ennek köszönhetően Magyarország felé irányult a figyelem. A másik holland, aki nagyon erőteljesen gondoskodott arról, hogy Magyarországra irányul a figyelem, az Jan Kinge Fredericks volt, a budapesti holland főkonzul, itt a képen az a bajuszos úr a feleségével. Ugye ekkor Budapesten még nem volt holland nagykövetség, csak konzulátus. A követség az Bécsben volt, hiszen Bécs volt a birodalom székhelye. És Jan Kinge Fredericks gyakorlatilag végigérte mind az első világháború, mind az ősidőórás forradalom, a tanácsköztársaság, vörös terror, fehér terror, román megszállás, tehát mindent végigért Budapesten, és ezért első kézből tudott beszámolni Hollandiában ezekről az eseményekről, amit ő meg is tett, mikor 1920-ban Hollandiába utazott, és ott ők egyébként egymásra találnak. Tehát Henriette Kuyper és Kinge Fredericks együtt kezdenek el gondolkozni azon, hogy hogyan lehetne a magyar gyerekeken segíteni, vagy Magyarországon segíteni, és ebbe az akcióba bekapcsolják a Vöröskeresztet is, és ennek az akciónak a folyamánya lesz az, hogy elindul egy segélyezési hullám, Hollandiában egyre másra alakulnak olyan segélyezési egyesületek, amelyek kifejezetten Magyarországot akarják segélyezni. Vonatszámra jönnek a segélyek Magyarországra, a hollandok gyűjtésének köszönhetően. És ekkor fogalmazódik meg bennük az is, hogy nem csak gyógyszert, kötszert, ruhát, élelmiszert küldenek Magyarországra vonattal, hanem valamilyen módon a gyerekeknek is szeretnek segíteni. És ezek a bizottságok Hollandiában, ezek az egyesületek gyakorlatilag, főleg felekezeti alapon alakulnak meg. Nincs feltétlenül nekünkben az, hogy ez most református vagy katolikus ez az egyesület, de a vezetőségi tagokból lehet tudni, hogy ők főleg katolikus vagy református orientáltságú. Ez Hollandiában ekkor nagyon fontos, hiszen
Hollandia akkor egy rendkívül megosztott társadalom, a 19. századtól kezdve egészen a 20. század közepéig. Az úgynevezett oszloposodás jellemző rá, ami azt jelenti, hogy 4 fő csoportja van a holland társadalomnak: baloldali, szociáldemokrata, liberális, katolikus, illetve protestáns. Tehát elindul ez az akció, és először is létrehozzák ezeket az egyesületeket, utána elkezdenek nevelőszülőket toborozni, aztán a holland minisztériumtól engedélyt kérnek, hogy beutaztathassanak ilyen gyerekeket. Az eredeti terv az az, hogy 5-6 nyaralás nevelőszülőknél. De ennek az akciónak főleg magyar részről van némi politikai színezete is. Hiszen Magyarország az első világháború után egy főleg Trianon után egy meglehetősen elszigetelt ország külpolitikailag. Nem csak azért, mert körbe-körbe ellenséges államok teszik körül, hanem azért is, mert gyakorlatilag nincs külügy. Magyarországon nincs külügyminisztérium, hiszen az országban a külügyminisztérium közös minisztérium volt. És amikor egyik napról a másikra hirtelen Magyarország önálló állam lesz, és nem az osztrák-magyar monarchia része, ott van külügy nélkül. Vannak diplomaták, de nincsen stáb. Tehát nincs egy minisztériumi háttér, ami ezt koordinálná. És ugye ebben a korban, ahol a legelterjedtebb és legjobban terjedő médium az a nyomtatott sajtó, nagyon nehéz elérni a külföldet. Nagyon nehéz hírt adni arról, hogy Magyarországon mi a helyzet. Nagyon nehéz a Trianon utáni magyar nyomorúságot valahogy kifelé közvetíteni. És a magyar politika gyakorlatilag ezeket a gyerekeket is felhasználja arra, hogy informálja a nyugatot arról, hogy Magyarországon mi a helyzet. Ez a több tízezer magyar gyerek, akik Hollandiába mennek, ők gyakorlatilag már a puszta jelenlétükkel megszemélyesítik a magyar nyomorúságot, a Trianon utáni helyzetet. Az éhezést, a nélkülözést, az elárulást, nagy részük egyébként árva vagy félárva ezeknek a gyerekeknek, akik kimennek. Arról közvetlen pontos adat nincs, hogy hány gyerek marad kint ezekből a gyerekvonatos magyarokból, csak satszolni tudunk, ezt 5-10%-ra tesszük. Kb. 5-10%-uk marad kint. Nagyon nagy kérdés mindig a kommunikáció, hogy tudtak kommunikálni a nevelőszülőkkel ezek a gyerekek. Kezdetben a hirdetésekben és felhívásokban, amelyet az országos gyermekvédelmi liga, amelyik szervezte ezt az akciót magyar részről, ők úgy hirdették, hogy jó, hogyha tudnak németül a gyerekek. De hát ez ideális elvárás volt, főleg azért, mert a kiutazó gyerekek azok általában 4 és 16 év közöttiek voltak. Tehát egy 4 éves gyerektől nem tudjuk elvárni, hogy tudjon németül. És éppen ezért ilyen egy lapos, egy oldalas szótárlapokat csináltak a hollandoknak, illetve a gyerekeknek és a hollandoknak, tehát a nevelőszülőknek, meg egyébként minden más kiutazó gyereknek is, mert nem csak Hollandiában mennek ezek a gyerekvonatok, hanem Belgiumban is. Ez a szótárlap, ez pont egy olyan szótárlap, ami a Belgiumban kiküldött gyerekek részére készült.
ahol látjuk, hogy alapszavak, néha kifejezések, és mellette zárójelben ott van a kiejtés, fonetikusan leírva. Nagyon érdekes egyébként egy budapesti kollégám vizsgálta, egy nyelvész, hogy ezek a gyerekek kiutazás után, főleg, hogyha nagyon fiatalok voltak, akkor előfordult náluk nem is ritkán a nyelvvesztés. Tehát ki voltak Hollandiában nem 5-6 hétig, hanem ők hónapokig, vagy egy évig, vagy egy fél évig, és amikor hazamentek, akkor nem tudtak magyarul. Akkor már csak hollandul tudtak. És még egyszer meg kellett tanulni magyarul. De ez a nyelvvesztéssel együtt egyébként identitásvesztés is jelent. Tehát gondoljuk el, hogy milyen trauma lehetett mondjuk egy 4-5 éves gyereknek, akit a szülei vagy a nagyszülei egyszerűen feltesznek egy vonatra, és azt mondják, hogy menjél Hollandiába, hogy jó lesz neked. És anya nélkül, apa nélkül, egy idegen környezetben, idegen családban, idegen kultúra, idegen nyelv, nagyon nehéz lehetett nekik. De a nagy részük egyébként a gyerekeknek ezen hamar túltette magát. Az első világháború utáni gyermekmentő akció az, mint említettem, nem csak Hollandiába irányult, de én csak Hollandiáról beszéltem igazán, azért, mert ez volt az az ország, amely a legtöbb magyar gyereket befogadta. 28.563 gyereket az országos gyermekvédő liga adatai alapján. Szorosan utána jön Belgium 21.542-vel, Svájc 10.608, Svédország 131, illetve Anglia 603. Az Anglia 603 azt jelenti, hogy egy gyerekvonat ment Angliába, mert általában ezek a gyerekvonatok 500 fő körül voltak. De ennek a 1920 és 30 között zajló gyermekmentő akciónak volt egy nagyon érdekes hozadéka, mégpedig az, hogy a két ország közötti kapcsolatok két világháború között nagyon megerősödtek. És ez a személyes kapcsolatoknak volt köszönhető. És itt nem csak személyes barátságokra gondoljunk, hanem államközi kapcsolatok, politikai kapcsolatok, egyházi kapcsolatok, kereskedelmi kapcsolatok, turisztikai kapcsolatok, irodalmi és kulturális kapcsolatok is egyértelműen erősödtek ebben az időben Magyarország és Hollandia között, és ez kitartott egyébként később is. Hollandiának az imidzse kifejezetten jó volt Magyarországon, és Magyarország imidzse is kifejezetten jó volt Hollandiában ebben az időszakban. A második világháború némi változást hozott mindebben, de ettől függetlenül volt egy második felvonása ezeknek a gyerekvonatoknak Hollandiában. Annak ellenére, hogy Hollandia a második világháborúban német megszállás alatt állt, és nagyon nehéz helyzetbe került a háború végére. Ez nagyrészt a Market Garden hadműveletek volt köszönhető, nem tudom, hogy több filmben is megörökítették, a Híd túl messze volt című film, ahol ugye szövetséges csapatok régi deszant hadosztályokkal egy rajnaidat akarnak elfoglalni Nijmegen környékén. Teljes kudarc. Tehát rossz a felderítés, rossz az előfeltételek, és ott gyakorlatilag SS páncélos hadosztályok ölébe pottyanak ezek a szerencsétlen angol és amerikai egytörnösök. De még mielőtt ez a hadművelet elindult volna, a londoni holland rádió felhívást intézett a holland vasutak felé, hogy sztrájkoljanak. A cél az volt, hogy a holland vagy a német csapatmozgást megbénítsák. Ne lehessen mozgatni a német csapatokat, és így az angol-amerikai légideszant csapatok könnyebben elfoglalhassák azt a bizonyos rajnaidat. Tehát a 44 őszétől sztrájkoltak a holland vasutak. De ennek a sztrájknak, tehát maga a Market Garden hadművelet az néhány napon belül összeomlott, de a sztrájk az tovább tartott, illetve a németek nem engedték, hogy a sztrájknak vége legyen. Tehát lezárták a szállítási útvonalakat,
aminek az lett a következménye, hogy Hollandia keleti részéből a nyugati nagyvárosokban nem jutott el az élelmiszer. Nem jutott el a fűtőanyag a limburgi szénbányákból délről. Ami azt jelenti, hogy 44-45 terén az amszterdami, rotterdami, hágai, utrechti polgárok éheztek és fáztak. Ezt a telet, a háború utolsó telét úgy tartja számon a holland történetírás, mint az éhezés telét. 30 000 volna éhen Hollandiában. Egy olyan országban, ahol tulajdonképpen a német megszállás alatt viszonylag nyugalom volt. De a végén ez egy hatalmas humanitárius katasztrófa. És annyira el van szegényedve Hollandia és annyira nincs élelmiszer, hogy még 45 után is évekig jegyrendszer van Hollandiában. Nem csak az élelmiszert adják egyre, hanem a ruhanemet is. Ennek ellenére Hollandia fogad gyerekvonatokat. A második világháború után Magyarországon 100 gyerekvonat volt. Nem csak Hollandiába, Berlinba, Svédországba és Angliába, hanem Franciaországba, Olaszországba, Svájcba, még Romániába is nem gyerek vannak Magyarországon. Romániában is nem gyerek vannak. De az, hogy hova megy gyerekvonat, az mindig attól függött, hogy ki szervezi ezt a bizonyos gyerekvonatot. Ugye a 45 után, 45-48-ig az úgynevezett koalíciós időszak van Magyarországon. Amikor még nincs nyílt kommunista hatalomátvétel, hanem úgynevezett koalíciós kormány létezik, amelyben a kisgazdák ugyan magasan megnyerték a választásokat, de mégis arra kényszerülnek, hogy koalícióban kormányozzanak baloldali pártokkal. A kommunistáknak hatalmas csalódás az, hogy ők nem nyerték meg ezt a választást, ezt a 45-ös választást. És mindent meg akarnak tenni annak érdekében, hogy a következőt megnyerjék. És ezek a humanitárius akciók, többek között a gyerekvonatok is, gyakorlatilag egyfajta választási propaganda. Ezért van az, hogy a kommunista hátterű intézmények is szerveznek gyerekvonatokat. Nem csak belföldre, külföldre is. Például Romániában egy ilyen kommunista hátterű szervezet szervezi a gyerekvonatokat, de megy Franciaországba is egy olyan vonat, aminek a felét az akciókatolika szervezi, a katolikus szervezet, a másik felét meg a kommunista. Teljes katasztrófa. Olaszországban is még gyerekvonat. Az egy abszolút magánkezdeményezés, Olaszországban élő magyarok dobják össze rá a pénzt. A legnagyobb játékosok ebben a második világháború utáni gyerekvonat szervezésben azok az egyházak. Elsősorban a katolikus egyház, az akciókatolika, ők rengeteg irányba mennek. Elsősorban egyébként Franciaországba, Belgiumba, Dániába szerveznek ilyen gyerekvonatokat. A Vöröskereszt a Svájcba viszi a gyerekeket. A Magyar Református Egyház az pedig Hollandiában. De ebben az időben rendkívül korlátozottak a lehetőségek. Tehát amíg az első világháború után magyar részről volt egy nagyon határozott politikai akarat arra, hogy ezeket a gyerekvonatokat szervezzék meg és indítsák, és amennyit csak lehet folytatódjon az akció, addig a második világháború után ez a politikai akarat elsősorban a kommunista miniszterek miatt nincs meg. Az első gyerekvonat második világháború után, amelyik Hollandiában megy, ez egy katolikus gyerekvonat volt. Kléber Miklós nagyon fontos szerepet játszott, katolikus pap nagyon fontos szerepet játszott ebben a szervezésben. Ő egyébként már az első világháború utáni gyerekvonat szervezésben is központi figura volt.
és a Haarlemi érsekség területére viszik ezeket a gyerekeket. De mivel, mint említettem, Hollandia egy oszloposodott, tehát egy tagolt társadalom, mikor a holland protestánsok megneszelik, hogy a holland kormány engedélyt adott a katolikus egyesületnek arra, hogy katolikus gyerekeket hozzanak, magyar gyerekeket hozzanak Hollandiába, akkor rögtön tiltakozik, hogy de miért nem protestánsok? Azokat nem lehet hozni. És akkor a kormány erre azt mondja, hogy ja, jó, akkor lehet azokat is. És akkor így adnak engedélyt arra, hogy később egy református gyerekvonat is elinduljon. 1948-ban jön vissza, 48 nyarán jön vissza az a bizonyos katolikus gyerekvonat Hollandiából. És az a terv, hogy miután visszajön, leszállnak a gyerekek, és akkor a következő 500 gyerek felszáll, és nem megy is vissza Hollandiába. Az utolsó pillanatban ezt leállítják. A minisztérium nem engedélyezi a kiutazást. Jellemzően ugye mik voltak a kommunista minisztériumok, belügy, és volt ilyen szállításügyi minisztérium, tehát aki a vonatokért volt felelős. Ők gyakorlatilag behozták a készítőket, és nem engedték. Ugyanebben az időben indul ki a református gyerekvonat, és ott is az a terv, hogy az első gyerekvonat, után hazajött, lesz majd egy második is. De itt is az a tapasztalat, hogy ez nem működik. Mindenféle ígéret ellenére, amit a minisztérium tett, ugye ne felejtsük el, hogy ebben a koalíciós időszakban a belügyminiszter először Nagy Imre, aztán Vajk László, a közlekedési miniszter az Gergő Ernő, a népjóléti miniszter Molnár Erik, a gyerekvonatokról ők döntenek. Ez a három kommunista miniszter van egyébként a kormányban, ők döntik el, hogy mehet vagy nem mehet. Nem mehetett. Tehát az első gyerekvonat katolikus kimegy, visszajön, nincs tovább, református gyerekvonat kimegy, 49 januárjában visszajön, és nincs tovább. Legörült a vasfüggöny, nem lehet tovább. Meg kell mondani azt is, hogy a holland részről azért elég nagy gyanakvással figyelték ezeket a magyarországi eseményeket. Tehát ők azt látták, hogy itt szovjet befolyási zóna, szovjet befolyási övezet, Vörös Hadsereg Magyarországon, nem is akar kivonulni, eszébe sincs, a békekötés után se, erősödő kommunista befolyás, és volt egy jezsuita páter, egy Henry de Feréfre nevezetű jezsuita páter, aki a magyar katolikus gyerekvonat megérkezése után gyakorlatilag rádió beszédben és a sajton keresztül is felszólította a hollandokat, hogy ne engedjék vissza. Ne engedjék vissza a gyerekeket. Tehát, hogy, mert ott gyakorlatilag csak egy szállinista diktatúra várja őket, amely testileg, lelkileg tökre fogják tenni ezeket a gyerekeket. És valóban voltak olyan holland nevelőszülők, akik elszállították a gyerekeknek a visszaengedését Magyarországra. Gyakorlatilag elbújtatták a gyerekeket, annak ellenére, hogy a holland kormány rendőrséget vezényelt ki, hogy hát tessék visszavinni, mert ilyen nincs, hogy nem adjuk vissza a gyerekeket, tessék visszaengedni őket. De voltak olyanok, akik nem. Voltak, már jó előre tervezték, tehát lelevelezték a magyar szülőkkel, hogy maradnak gyerekek, illetve olyan gyerekek esetében, akik árpák voltak, tehát nem is volt magyar szülő. És elmutatták őket, és nem engedték őket vissza. Tehát látjuk azt, hogy a holland részről van egy nagyon erős bizalmatlanság, a magyar részről van egy törekvés arra, hogy akik kim vannak, azok még menjenek haza, és utána lezárják gyakorlatilag az egész akciót. A Budapestre érkezés az persze nem 1919.
már 19, hanem 49, tehát az én sorom. De akkor érkezik vissza az utolsó gyerekvonat, és üresen megy vissza ez a bizonyos szerelvény a keleti pályaudvarról Hollandia felé, de mégsem teljesen üresen, mert Bécsbe megáll, és ott felvesz 500 osztrák gyereket, akiket visz Hollandiába. És mivel a magyar gyerekkontingens, hogy így fogalmazza, kiesik a holland nevelőszülők részéről, ezért a holland kormány engedélyezi, és ez egy nagyon, nagyon erős csatározás volt a holland politika és a holland egyházak között, hogy német gyerekeket engedjenek meg. Tehát egy pár évvel, tehát 49, 4 évvel a második világháború után a volt megszálló ország gyerekeit engedik be a hollandok. Egyébként berlini gyerekek voltak, akik a nyugati szektorokból érkeztek a Hollandiába. Az 500, a református gyerekvonat adatait tudom mondani, az 500 gyerekből 491 érkezett vissza Magyarországon. A legnagyobb súlygyarapodás 22 kiló. Azért az nem semmi. Egy gyerek. 22 kiló. Az átlag is 5 kiló volt. Mindenki. És a gyerekeken kívül még 2000 segélycsomagot is hozott ez a bizonyos vonat. Hogy a gyerekek mire érkeztek haza, azt tudjuk a történelemből, tehát mire ők 49. januárjában hazajönnek, addigra már javábbnak folyik az államosítás, az egyházak elleni nemtelen akciók, koncepciós perek egyre nagyobb mértékben. Aki még tud, az elmegy az országból, emigrál, legördül a vasfüggöny, és kialakul a totális sztálinista diktatúra. Az, hogy az egyházakra ez milyen hatással volt, illetve milyen erős volt a különböző egyházaknak az ellenállása, az abból látszik, hogy a különböző egyházi vezetők a koncepciós perük mindegyiket, gyakorlatilag nem mindegyiket háttérbe szorították, milyen büntetéseket kapnak. Ravasz László református püspök itt a képen, ő egyszer csak elmond, és visszavonul. Tényleg egy pici faluban elnyomják. Ordas Lajos evangélikus püspök 2 év börtön kap. Vincentit pedig életfogytiglan elítélik. A katolikus egyháznak volt a legkeményebb ellenállása a kommunista diktatúrával szemben. Akit esetleg még érdekel ez a téma, annak tudom ajánlani a Gyermekvonatok című könyvet, ami 5 évvel ezelőtt jelent meg a Larnaknak kiadónál. Márten Álders és Rétei Orsolya kollégák, valamint én szerkesztettem. A holland nyelvű irodalom története az Osiris kiadónál jelent meg, amelyben szintén valamilyen szinten jelen van a gyerekvonatok témája, illetve a holland irodalom története, gyakorlatilag középvonaton napjainkig, akit holland érdekel. Illetve Márten Álders írt egy könyvet, aminek itt a holland nyelvű kiadása látható, de azóta megjelent magyarul is. Ez a holland-magyar protestáns kapcsolatok a két világháború között címet